Megy. Sziasztok! Üdvözöllek benneteket Szegedről, a falucsineket gyors étteremből, a Omboti ajánlatokat szeretnék. Készítünk aranygaluskával, sodóval, falusi töltött karajjal, lesz még rántott csirkemell, illetve rántott gombafejek, túrótöltelékes gombóc, hozzá majd édes tejföl, csülök, lecsóval, székely káposzta, acsahalé, burgonya gombócleves, sertéspörkölt, steak burgonya, viázmérés, párolt zöldség, párolt burgony, hidegvegyes gyümölcsleves, csokispánk, tóhalas, tészta saláta, uborka saláta, csamerőuborka, vegyes vágos, ázvegyes saláta, célkla, almapapita, és még sok szeretettel várunk benneteket. Ma is rendeléseteket várjuk a bolton, a falusi tekercsmeneten, illetve a Fudórán, vagy a 0630 130 és 62 32. Szép napot és jó étvágyat! Sziasztok!